Tóth Árpád, esti sugárkoszorú. Előttünk már hamvassá vált az út, és árnyak teste zuhant át a parkon, de még finom, halk sugárkoszorút font hajat sötét lombjába az alkony. Halvány, szelíd és komoly ragyogást, mely már alig volt fények földi mása. S félig illattás csendé szűrte át a dolgok esti lélek vándorlása. Illattás csendé. Titkok illata fénylett hajadban, s béke égi csendje. És jó volt élni, mint ahogy soha. S a fényt szemem beitta a szívembe. Nem tudtam többé, hogy te vagy-e te, vagy áldott csipkebokor drága tested, melyben egy Isten szállt a földre les, lombjából felém az ő lelkereszket. Igézve álltam, soká, csöndesen, és percek mentek, ezred évek jöttek. Egyszerre csak megfogtad a kezem, s alélt pilláim lassan felvetődtek. És éreztem, szívembe visszatér, és zuhogó, mély zenével ered meg, mint zsibbadt erek útjain a vér, a földi érzés. Mennyire